Közös sátorverés, sütögetés, kellemes beszélgetések, játékok. Így indult a harmadik apci vándortábor, meg annyi kirándulással, sporttal. Óriási érdeklődés övezte az idei tábor Tapcon, ahol idén az éjszakát saját sátraikban töltették a résztvevők a lőtéren, felnőtt felügyelettel. Sok család élt az izgalmas lehetőséggel. 70 fő, 60 gyermek, 10 felnőtt vett részt az idei táborban, melynek megvalósulásához az apci önkormányzat, a Bródy Sándor megyei és városi könyvtár és az apci hús adott támogatást, hogy a megálmodott programsorozat létrejöhessen. Minden napra úgy válogatták össze a programokat, hogy minden korosztálynak jusson érdekes, izgalmas elfogadtság, mely egyben a tudását is gyarapíthatja a résztvevőknek. Többek között a gyermekek jártak Szurdok püspökin a Remete barlangnál, túráztak Ipolytarnócon, megtekintették az ősmaradványokat, kézműveskedtek, és persze a táborból nem hiányozhatott a csepegtetett kenyér sem. Családi nyársalásra hívták az érdeklődőket, miközben a mesemondó Bukovics János meséit is meghallgathatták a gyermekek. Halljátok-e, valamikor réges-régen úgy ültem én is öreg apám előtt, mint így, előtte. Mert az öreg úgy mesélgetett nekem. Hát, hogy egyszer mesélgetett, azt mondja az öreg. Hallod, te gyerek, ha gyerünk ki az agyvapartra sétálni egyet. Hát úgy volt. Kimentünk az agyvapartra sétálni. A sokféle enni és innivaló mellett senki sem maradt éhesen. A tábor meg annyi izgalmat és közös élményt jelentett minden résztvevőnek.